Sziasztok! Király Enikő párkapcsolati specialista vagyok, és egy titkosszolgálati bűncselekménnyel, illetve emberkínzással kapcsolatban szeretném a teljes igazságot megosztani a nyilvánossággal, illetve segítséget kérni. Ebben a videóban az elkövető nevét és fotóját is szeretném mindenkivel megosztani, ugyanis 7 éve bántalmaz engem ez az illető, és ez alatt az időszak alatt végig kellett követnem, illetve végig kellett néznem bizonyos értelemben másoknak a megkínzását és megkárosítását is, amiben a hatóság egyáltalán nem nyújtott segítséget. Az elkövetőt Juhász Krisztiánnak hívják, és a titkosszolgálatnak a tagja, ami 2019-ben is már egyébként egyértelmű volt, hogy valamilyen köze van a titkosszolgálathoz, hiszen a fenyegetései és bántalmazásai kezdetén már azzal fenyegetett engem, hogy ő a titkosszolgálatnak valamilyen embere, és hogy a hatóságnál is vannak kapcsolatai, tehát ha nem teszem azt, amit mond, vagy kér, akkor teljesen tönkre fognak tenni, mindenemet el fogják venni, és bele fogok halni a bűncselekménybe. Akkor még egyetlen szavát sem hittem el az elkövetőnek, a mai napra viszont egyelőre a halálomon kívül, amit már megkísérelt elkövetni, minden bekövetkezett. Az elmúlt 3 hét olyan borzalmas volt számomra, ne haragudjatok, csak nagyon megviselnek a történtek, hogy úgy éreztem, hogy eljött a megfelelő idő arra, hogy a teljes történetet, teljes igazságot átadjam nektek. A történet előzményeit meg tudjátok tekinteni a szakértőkkel, ügyvédemmel és a magánnyomozóval a Szervezett Zaklatás 7 nevű YouTube csatornán, illetve külön figyelmetekbe ajánlom a Nexus TV, tehát N mint Nóra, Nexus TV YouTube csatornáján lévő videómat is, amiben elég részletesen képi illusztrációkkal mutatjuk meg a kínzásnak a következményeit, az emberkínzásnak a következményeit, aminek külső nyomai is és maradandó nyomai is lettek nálam. Jelen pillanatban természetesen kisminkelve láttok engem, és el vannak tüntetve rajtam a nyomok, de sajnos azok már maradandóak, amiket smink nélkül igencsak látni lehet. Krisztián egy bántalmazó, narcisztikus pszichopata, aki gyerekkorában bántalmazásokon esett át, tehát egy bántalmazó családból származik, és gyakorlatilag az egész életét úgy élte, hogy mindenkit félrevezetett, kivétel nélkül. Lopás, csalás, hazugságok, átverések, és gyakorlatilag a hatóságok teljes félrevezetése, a titkosszolgálathoz is csalással került be. Fotóját a videó végén láthatjátok az elkövetőnek, és szeretnék a hatósági folyamatokról is megosztani veletek olyan részleteket, amikről azt gondolom, hogy tovább nem maradhatnak titokba. Ugye sokan hallottatok az utóbbi napokban Szabó Bence ügyéről, amihez valamilyen formában az én ügyem is kapcsolódik, ugye a titkosszolgálat miatt, illetve a hatóságon belüli eltusolt dolgok kapcsán. Nagyon fontos tudnotok azt, hogy minden, amit állítok, arról bizonyítékaim vannak, hangfelvételeim vannak, videók, képek, tehát minden, amit állítok, azt meg tudok mutatni. Juhász Krisztián gyakorlatilag mindenkit maga körül fenyeget, terrorizál, sakkban tart, és aki nem adja meg neki azt, amit kér,
szexet és pénzt követelt tőlem 2019 májusában, amikor megismertem. Itt nagyon-nagyon fontos hozzátennem, hogy soha az életben nem voltam párkapcsolatban Juhász Krisztiánnal, aki ettől függetlenül a rendőrségen ezt állította, és ezen kívül természetesen még rengeteg hazugságot, amik most már kezdenek kiderülni, hogy mindenben hazudott, és gyakorlatilag átvert mindenkit a rendőrségen. Való igaz, hogy vannak valamilyen hatósági kapcsolatai, különben nekem nem kellett volna 7 éven keresztül átélnem azt a borzalmat, amin keresztül kellett mennem, és amiben egyáltalán nem volt biztos egyetlen napig sem, hogy túlélem. 2019 végétől vagy 20 elejétől teszem a feljelentéseket a 11. kerületi rendőrkapitányságon, ahol gyakorlatilag egyáltalán nem kaptam semmilyen segítséget, nem voltak hajlandóak kinyomozni a bűncselekményt, ami úgy indult, hogy az összes létező rendszeremet feltörte Krisztián, és a Krisztián által felbújtott emberek, akik rengetegen vannak. Tehát, hogy szinte leírhatatlan szavakkal, hogy hány 100 meg 1000 embert tudott félrevezetni, és rávenni arra, hogy másokat zaklasson, bántalmazzon 0-24-be. Ezt képzeljétek el úgy, hogy a Facebook oldalon kiválasztanak egy adott célszemélyt, én is ezek közé tartozok, és tartoztam 2019-ben, akiről meglátta, hogy egy jómódú vállalkozó, hogy sikeres vagyok, és nem utolsó sorban az eszem a helyén van, tehát nem egy szőkenő vagyok, csak a hajam szőke. Na most ezekben az esetekben ezek a pszichopata szörnyetegek olyan szintű irigység faktort élnek át, mivel ugye ők nem rendelkeznek ezekkel a tulajdonságokkal, és folyamatos tükröt tart nekik egy áldozat, hogy egyetlen egy céljuk van, hogyha nem tudnak profitálni az áldozatból, akkor elpusztítsák azt. Tehát ez a cél. Ezt nem is titkolta előlem, és a Facebook oldalamon attól a pillanattól kezdve, ahogy én megismertem a párkapcsolati munkámon keresztül, elkezdtek ömleni a hírfolyamomba a gyilkolással, fenyegetéssel, koporsókkal, késekkel, és a halálom különböző módjának a részletezéseivel kapcsolatos videók, fotók, terrorizálások. Ugye mindez egy pszichés terror, amit alkalmaznak, és gyakorlatilag egy idő után már nem tudod használni egyik felületedet se, mert a teljes irányítást átveszik az eszközeid fölött. Az összes social media felületem, ami a szakmai munkámhoz kapcsolódik, az ügyfélkapum, a billingó fiókom, amiből a számlákat állítom ki, a levelező rendszereim, legyen az Gmail, Protonmail, bármilyen, teljesen mindegy, hogy milyen, a teljes Google felülete, és ez most nagyon fontos lesz, amit mondani fogok, a Google-nél is van belső emberük. Tehát ahogy elmondtam, a titkosszolgálat viszi végbe ezeket a folyamatokat, de gyakorlatilag a Krisztián agyszüleményei alapján filmekből merítve az ötleteket, hogy minél tovább, minél hosszabb időn keresztül kínozni tudják az áldozatot, hiszen ezek a beteg elmélyű emberek abból táplálkoznak, hogy látják a te szenvedésedet. Betörnek az otthonunkba, bekamerázzák azt, lehallgatnak, a telefonunk le van hallgatva, a laptop, számítógépek, bekapcsolom a számítógépet, laptopot, és kiírja, hogy nem én használom a laptopot vagy a gépet, bármilyen oldalt megnyitok, becsukják azt az oldalt, és megnyitnak egy másikat helyette, a teljes wifi hálózat a kezükben van, a gépkocsim szoftverét feltörték, amin keresztül gyilkossági kísérletet hajtottak végre, felgyorsítva az autómat. Még egyszer szeretném megjegyezni, hogy minden, amiről beszélek, arra bizonyíték van. Volt időszak, amikor nem hitték el nekem, amit mondok,
majd aztán később bocsánatot kértek tőlem, mert rájöttek, hogy a rendőrségen is, mert rájöttek, hogy minden, amiről beszélek, az valóban úgy van, ahogy elmondtam. Ami a legborzasztóbb, az egyik legborzasztóbb, hogy gyakorlatilag a 7. évben jött el az a pillanat, amikor mondjuk úgy, hogy le tudták védeni az otthonomat, és riasztó kamerák és egyéb berendezések, amik a biztonságomat szolgálták, ugyanis folyamatos kibejárkálás volt a titkosszolgálat részéről az otthonomba, és most ugye keddi napon, héten kedden, illetve múlt hét vasárnap, amikor elmentem az otthonomból, betörtek hozzám nyom nélkül. Erre megvannak ugyancsak a bizonyítékok, feltörték a multi-alarm felületét, azt az e-mail fiókomat, ami a multi-alarm riasztó felügyelet és a rendszerhez tartozó e-mail címemet eltávolították, letöröltek kamerafelvételeket, természetesen ugye ezeket mind bizonyítani tudom. Lopás történt az otthonomban, és különböző jeleket hagytak nekem, hogy az otthonomba jártak. A lopás a következők, ami a legborzasztóbb, és amiből a leginkább látszik, hogy mennyire beteg Juhász Krisztián: bugyik, melltartók, fehérneműk, pénz, kiöntik a mosószert, a kézmosó folyadékot, a pumpás kézmosó folyadékot, hogy amikor az ember hazaér és megmossa a kezét, akkor nem a szappan jön a tartóból, hanem kispriccel a víz belőle. Arckrém, szemránckrém, kikanalazzák a krémet, és még sorolhatnék olyan dolgokat, amit inkább most itt nem folytatnék, a rendőrségen természetesen fel fogom sorolni. Ezek mind a pszichés terrornak a része, ugye természetesen egy arckrém nem olyan érték, viszont a terror része az ugye egyértelmű, hogy amikor tegnap még tele volt a tégely, ma pedig nyúlnék hozzá, és nincs benne semmi, az egy jelzésértékű dolog, hogy újra itt jártak az otthonomban. Pisztollyal kell járkálnom, mert folyamatosan jönnek utánam. Megint csak, amiről beszélek, arról azt mind bizonyítani tudom. Nem velem csinálják ezt egyedül. Van egy lista a célszemélyekről, amin ismert politikusok is szerepelnek, én is rajta vagyok ugye a listán, és van pár olyan ember ismerős, akik ugyancsak, és akikkel már leültünk és átbeszéltük ezeket a dolgokat. Ki is derült az egyik illetőről, aki éppen megfigyelte valamelyikünket, hogy kicsoda, és hogy a Krisztiánnak a titkosszolgálatnál egy kollégája, aki véletlenül lejtette a készülékét, és abban megtalálható volt mindannyiunknak a neve és az adatai, akiket mondjuk úgy, hogy el kell tenni láb alól. Az illető ellen elvileg büntetőeljárás van, de ezzel kapcsolatban semmit nem adnak ki a hatóságok, mivel titkosszolgálati tag. Nagyon kíváncsi lennék, hogy Orbán Viktor és Rogán Antal vajon tisztában vannak-e azzal, hogy nőknek a megkínzása, kifosztása, teljes tönkretétele folyik ez alatt a rendszer alatt, illetve nagyon-nagyon kíváncsi lennék arra, hogy kik azok az emberek, akik Juhász Krisztián ilyen jellegű tevékenységeit segítik. Tudomásom van róla, hogy Krisztián nem csak nőket kínoz meg, akiktől a pénzüket elveszi, szét vannak fenyegetve mindenki, hogyha kimernek jönni a nyilvánosság elé, akkor nem fogják túlélni. Férfiak is benne vannak egyébként a megkínzott személyek között, akiktől pénzt, vállalkozást próbál ellopni, soha semmit nem tudott létrehozni az életbe, egyetlen egy dolog élteti, mások szenvedésének a megfigyelése kamerán keresztül, hiszen minden ilyen beteg pszichopata hatalommániás, akinek az az élvezet, hogy látja, ahogy végez az áldozatával. Gyakorlatilag be vagyunk kerítve, és nem tudunk kiszabadulni ebből a fogságból, tehát az csak egy látszatszabadság, hogy kimehetek az utcára és mehetek intézni a dolgaimat,
de az, hogy folyamatosan jönnek az ember után, folyamatosan tudják, hogy hol tartózkodunk, hogy kivel mit beszélünk, mikor, hova fogunk menni, éppen hol szeretnénk szerepelni, elmondani a problémát, ezt fogják és előre megpróbálják megakadályozni. Nálam Krisztián egy olyan történetet próbált előállítani, hogy én vagyok a beteg, a pszichésen beteg ember, és ezt az interneten megjelenő segítségkérő videóim alatt a komment szekcióban megvalósította. Erre külön szeretném felhívni a figyelmeteket. Akinek van kedve és ideje, illetve szeretné látni a teljes igazságot, az látogasson el Lakatos Levente YouTube csatornáján az én videómra, tehát Lakatos Levente Király Enikő. Azt hiszem 2 éve mentem Lakatos Leventéhez, és gyakorlatilag egy halálos fenyegetést kaptam a Krisztiánéktól, hogyha lemerek ülni a stúdióba és elmerem mondani azt, hogy mit tesznek velem, akkor a sárga földig feketítenek, mindenféle elmebetegnek fognak beállítani, és a társadalom szemébe én már teljes mértékig hiteltelenné válok. Megtették. Kimentem a nyilvánosság elé, nézzétek meg a komment szekciót. A titkosszolgálat és a bűnszervezet kezében van az a teljes komment szekció, erről egyébként Lakatos Levente is tud, és gyakorlatilag ahogy kirakta a videót, abban a pillanatban elindult egy rágalom hadjárat a részükről, amiben olyan kamu profilokról olyan kommenteket írtak, hogy a népet vezessék abba az irányba, hogy én egy őrült vagyok, aki kitalálta ezt az egész történetet. Tehát, hogy értsétek, Szabó Bence ugye most jött ki egy olyan interjúval, ami azt gondolom, hogy egyértelműen megágyaz az én történetemnek, és hitelesebbé teszi azt is, amit mondok, mert nyilván ő neki könnyebben elhiszitek, mint nekem, függetlenül attól, hogy mindenről bizonyítékom van. És egy ügyésznő, akitől segítséget kértem, azt mondta, hogy neki van egy ismerőse, aki ismeri a Krisztiánt. Abban a faluban lakik, ahonnan Krisztián származik, Herédről, illetve Heréden lakik a világ egyik legjobb hackere, aki Krisztiánnak a barátja. Gondolom, hogy így azért sokkal egyértelműbb a történet, hogy mégis hogy tudták elkövetni ellenem ezeket a bűncselekményeket. Ez a hacker állítólag a Nemzeti Nyomozóirodának a munkatársa volt, ezt az ügyésznőtől tudom, és az ügyésznő ismerőse, aki ismeri Krisztiánt, azt mondta, hogyha eljön és elmondja az igazságot a Krisztiánról, akkor kivégzik a családját, mert hogy rettegnek tőle a faluba. Én azt gondolom, hogy ez mindent elmond. Hogy hány ember lehet fogva tartva így, és sakban tartva egy nyomorult, beteg, pszichopata állat miatt, és ne haragudjatok meg, hogy így beszélek, de átestem 7 évnyi kínzáson, és minden egyes nap az a kérdés, hogy felébredek-e még egyáltalán másnap. Sírva fekszek le, és sírva ébredek fel, mert nem segít a hatóság. A 11. kerületbe éveken át jártam feljelentést tenni, eltusoltak mindent, majd tavaly egy újabb nyomozóhoz került az ügy, mikor már bejártuk az egész országot, és az összes hatóságon feljelentést tettünk, amit csak el tudtok képzelni mindenhol. A kibervédelemnél, az adóhatóságnál, az MVS-nél, nem sorolom, a főügyészségtől kezdve az ORFK, BRFK, mindenhol, és gyakorlatilag mindenhonnan lepattintottak. Kiderült, hogy ugye vannak belső szálak, amiken keresztül Krisztián megpróbálja ugye eltusolni a dolgokat, és kiderült az, hogy hamisítják a papírokat, a feljelentéseket, tehát hogy Krisztián belenyúl a rendszerbe, és meghamisít dolgokat, hogy ne kerüljön börtönbe. Bocsássatok meg, visszakanyarodok a 11. kerületi rendőrkapitányságra, amit mondani szerettem volna, tehát egy új nyomozóhoz került tavaly az ügy, aki az első feljelentésem alkalmával, amikor besétáltam a rendőrkapitányságra, kikezdett velem.
abba az állapotba, amiben voltam, amikor beteszik az autómba a megöllek feliratot, kinyitják az autómat, és én bemegyek feljelentést tenni, és kikezd velem egy nyomozó, és érezteti velem azt, hogy csak akkor fog nyomozni, hogyha én megteszem azt, amit kér, elmegyek vele teniszezni, illetve leginkább azzal volt elfoglalva, hogy a hajam eredeti-e, vagy a mellem esetleg. Innen is üzenem neki még egyszer, hogy mindenem eredeti, felháborító, hogy mit képzelnek magukról, és örüljön neki, hogy ebbe a videóba nem mondom el a nevét. Ez az utolsó videóm, amit úgy csinálok, hogy nem mondom el a korrupt és bántalmazó hatósági személyeknek a nevét. A legutolsó. És a következő videómban mindenkiről kitállalok, hogy mit követtek el ellenem. Akiről most beszélek, nyomozó, vele kapcsolatban is hangfelvételem van, és azt hazudta nekem és az édesanyámnak majdnem egy éven keresztül, hogy az ügyem az ügyészségem van. Nem ő foglalkozik már vele, ő már átadta az ügyészségre. Végig tudtam, hogy hazudik. Bementem az ügyészségre múlt héten, és megkérdeztem az ügyésznőtől, hogy kaphatnék-e egy iratbetekintést, aki közölte velem, hogy az én ügyem az még csak felderítési szakaszban van, az soha nem járt még az ügyészségem. Tehát magyarul kiderült a teljes hazugság azzal kapcsolatban, hogy ez az illető, ez a nyomozó nem mondott nekünk igazat, csak az időmet húzta, miközben én végig életveszélyben voltam. Pár napra rá, ahogy ez kiderült, betörtek az otthonomba, nyom nélkül, ahogy azt az imént elmeséltem, majd utána bementem a 11. kerületi rendőrkapitányságra, hogy feljelentést tegyek, ahol nem vettek fel tőlem feljelentést, hivatkozva arra, hogy nekem már folyamatban lévő eljárásom van. Kérdezem én, hogy milyen folyamatban lévő eljárásom, amit ez a nyomozó véghez vitt, mert nem csinált semmit az ügyemben, kiderült, hogy végig hazudozott. Betörnek a lakásomba, és nem engednek engem feljelentést tenni. Senki nem tehet ilyet a hatóságoknál, hogy nem enged feljelentést tenni. Innen üzenem a nyomozónak is, és a hatósági személyeknek is, hogy 7 év alatt volt elég időm kiképezni magam a jogból, és kívülről tudom már, hogy milyen bűncselekményeket követtek el ellenem, milyen hivatali visszaéléseket követtek el ellenem, hogy hány napjuk lett volna az elmúlt 7 év során a beadott feljelentéseim után reagálni nekem, és ha szükséges, akkor beperelek mindenkit. Ez az utolsó videóm, amiben segítséget kérek. Többet nem kérek segítséget, csak megteszem a megfelelő lépéseket. Kivétel nélkül majdnem minden az ügyemben eljáró hatósági személy bűncselekményt követett el az ügyemben. Tehát itt nem egy ember az, akinek ebből problémája lesz, hanem egy jó pár embernek. Tovább mennék a 2. kerületi rendőrkapitányságra, ahova 6 év után, amikor a magánnyomozómmal kimentünk a Krisztiánhoz, hogy fejezze be a zaklatásomat, hogy értsétek, 0-24-ben zaklat, telefonon, e-mailen, social media felületeken, ahogy említettem, követnek, jönnek utánam, rongálják az autómat, az otthonomba kibejárkálnak, ki tudja, mit kevernek bele az ételeimbe, ki tudja, mikor mit visznek el az utóbbi alkalommal, pendrive-okat, adathordozókat, a laptopomat használták, a rendszereimet használják, nem tudhatom, hogy mit hoznak be az otthonomba. Krisztián kábítószeres, tehát akár kábítószert is behozhatnak az otthonomba. Mégis hogy képzeli azt a hatóság, hogy egy gyilkossági kísérlet, betörés sorozatok, rendszerfeltörés sorozatok, amiket 7 éven át minden nap elkövetnek, elvették a munkámat, korlátozták mindenemet, 1 milliárd forintos károm van, mindenre itt van a bizonyíték, hogy képzelik azt, hogy nem segítenek. Mit gondoltak, hogy 15 évig fognak engem visszatartani attól, hogy ne nyissam ki a számat? Tévedtek, mert nekem csak a hajam szőke, de az agyam az nem, és ők ezt nagyon-nagyon jól tudják. A 2. kerületben a Krisztián tett egy feljelentést ellenem, amikor megijedt, hogy oda mentünk az albérletéhez a magánnyomozókkal, hogy fejezze be,
Az egész feljelentés, szinte minden szava hazugság. Ez a feljelentés kielemzése, és ennek a cáfolata egyébként most készül a hétvégén. Kértem hazugságvizsgálót, semmit nem kaptam meg, természetesen azért nem kapom meg, mert mindenki tudja, hogy igazat mondok, de a legegyszerűbb engem egy koporsóba látni, különben bukik mindenki a hatóságnál. A második kerületbe besétál Juhász Krisztián egy rágalmazó szöveggel, és engem meggyanúsítanak, mint ártatlan embert, akit megkínoztak, és 7 év kell ahhoz, hogy kiderüljön, hogy igazat mondtam, ugyanis elmeorvosi vizsgálatokat kértek, amiben kiderült, hogy Krisztián bántalmazó, narcisztikus pszichopata, aki az embereket felhasználja. Nálam viszont minden rendben van. Majd bosszúból, mivel nem tudta elviselni, hogy kiderült az igazság, belement a rendszerekbe, és meghamisította az orvosi papírokat, melyet az orvosok visszaigazoltak, ezzel kapcsolatban is bent van már a feljelentés. Ha bárki itt a videó alatt bármiben kételkedni mer, akkor most elmondom, hogy minden papír a kezemben van. Nyugodtan hívjon fel, és nagyon szívesen megmutatom neki a bizonyítékokat. A telefonszámom 0630 234 65 89. Egyébként párkapcsolati specialista néven megtalál a weboldalamon. Arról nem beszélve egyébként, hogy az interneten, a Google-ba és minden keresőbe Krisztián és a teljes bűnszervezet a Google közreműködésével, ezzel kapcsolatban is megvan az összes bizonyítékom, a Google bizonyítékok, a Google rendszeréből való adatbázis van a kezemben, hogy mit követtek el ellenem. Tehát a keresőbe a nevem alatt megváltoztatták a videóimat, a cikkeimet, az elért eredményeimet, egy teljes karaktergyilkosságot hajtottak végre velem szembe, és olyan dolgokat tesznek ki velem kapcsolatban, hamisított weboldalt, hamisított cikkeket, hamisított szövegeket, a fejem le van vágva a Facebook oldalról, nem is az én Facebook oldalam van kitéve, gyakorlatilag szinte minden meg van hamisítva. Egy élet munkáját tették tönkre, a szüleimet tönkre tették, elveszítettem a legtöbb barátomat, a párkapcsolataimat tönkre tették, komoly betegségeim lettek, amiből már nem lehet tudni, hogy meggyógyulok-e. Olyan betegségeim, amikre nagyon-nagyon komoly gyógyszereket kapok. Nem szeretném most itt elsorolni, természetesen, hogyha valaki erre is kíváncsi, akkor megmutatom az orvosi papírokat, mielőtt még elkezdenének valami olyasmit kiírogatni, hogy én kitalálok valamit. A gyomorfekélytől kezdve a daganaton át gyakorlatilag mindent megnyertem a Krisztián bántalmazása kapcsán, és az utolsókat rúgom. Azért is ültem most ki, mert elszakadt az utolsó cérna. Krisztián a 2. kerületben lakik, nagyon jól tudja a hatóság, hogy hol. Nagyon jól tudja a hatóság, azt is nagyon jól tudják, hogy nekem van igazam. Majd miután meggyanúsítottak engem a 2. kerületbe, még folytatta Krisztián, a pszichopata megpróbálta elérni a hatóságnál, hogy engem zárassanak be a pszichiátriára. Na akkor most elmondom, hogy ez az egész kiderült, és hogyha megnézitek Lakatos Levente YouTube csatornáján a videóm alatt a komment szekcióba, van egy dr. Koller Krisztina nevű coach, akit ugyancsak felbérelt a Krisztián, a társadalom szégyene ez a nő, nyugodtan nézzétek meg, a saját fotójával van fenn, vállalva az arcát egy magát szakembernek mondó nő, aki azt írta ki, hogy elmebeteg vagyok, és orvosi kezelés alatt állok. Innen üzenem, kedves Krisztina, hogy nagyon komoly per elé nézel, és ne csodálkozzál, hogy letegezlek. Tudod ki az elmebeteg? Az, aki képes ilyen mocskos dologba részt venni, de megkapod a magadét, ezt megígérem. Jogi úton érvényesíteni fogom az igazságomat, az én kezemben megvannak az elmeorvosi vizsgálatok, hogy nálam minden rendben van, de nálad valószínű, hogy nincsen, úgyhogy most ez a per el fog indulni, innen neked is üzenem.
És Krisztián, rólad is minden ki fog derülni, bár ezt már tudja is a hatóság, hogy Krisztián az elkövető, csak ezen a videón keresztül üzenem, hogy eddig tudták ezt velem megcsinálni, és nem tovább. Körbe vagyok véve jogászokkal, szakemberekkel, lehet nyugodtan tovább vegzálni engem, de most én jövök az igazsággal. Ez egészen biztos. Az, hogy meggyanúsítottak engem ártatlanul úgy, hogy meg se nézték, hogy az előtte lévő 6 évben hány feljelentést tettem a 11. kerületbe, ez felháborító. Majd utána az életvédelmi osztályra, ahova bementünk az ügyvédemmel a gyilkossági kísérlet miatt, onnan kijött egy nyomozó az otthonomba. Én nem akartam engedni, hogy az otthonomba jöjjön, de váltig ragaszkodott hozzá, hogy ő már pedig oda, rendben van, jöjjön. Leült szembe velem a fotelbe, és gyakorlatilag közölte velem, hogy a teljes hatóság őrültnek néz engem, mert hogy Krisztián ezt adta elő velem kapcsolatba, és hát az az igazság, hogy a hatóság ezt el is hitte. Nagyon-nagyon komolyan vissza kell fogjam magam ahhoz, hogy most nem mondjak a hatósági személyekre valami olyan borzalmasan csúnyát, hogy még magam is megbánnám. Gyakorlatilag képzetlen személyek ülnek ott, veszik fel a feljelentéseket, besétál egy pszichopata, akiről én egyetlen egy másodperc alatt 7 évvel ezelőtt megállapítottam, hogy pszichopata, már is segítséget próbáltam kérni, és ők hatósági emberek lévén nem veszik észre, hogy egy pszichopatával van dolguk. 7 évnek kell eltelni ahhoz, hogy kiderüljön, hogy én voltam az, aki igazat mondott, és még mindig nem kapok segítséget, még mindig eltusolják. Annyit azért itt elmondanék, hogy a belügyminisztérium, mindenkit megkerestem. Orbán Viktortól, a belügyminisztertől kezdve nincs olyan ember, akihez ne fordultam volna segítségért, ugyanis teljesen a végét járom. Az édesanyám már itt volt pár napig velem, mert 4 kézláb másztam ki a mosdóig, olyan szintű rosszul léteim vannak, a fél baloldalam le van bénulva a stressztől, amit okoz ez az egész helyzet. Minden egyes nap több millió forintos károm van, ahogy említettem, összesen 1 milliárd forint károm, és 0 bevételem. Ha nekem nem olyan szerető családom lenne, amilyen, akkor én már valószínűleg egy koporsóban lennék ettől a kínzástól. És bocsánat, szeretném elmondani, hogy én egyedül 2-3 évvel ezelőtt szembe mentem az egész bűnszervezettel, az egész titkosszolgálattal, amikor a Levente videója alatt bemocskoltak, és nem hittek nekem. És nyilván most, hogy Szabó Bence kijött, ő valóban egy hős, ez így van. Csak gondoljátok végig, hogy én már 3 éve, illetve 7 éve mondom, hogy mi történik, hogy mit csinál a hatóság, hogy mit csinál a titkosszolgálat, és 7 évig kellett szenvednem, megbetegednem, és majdnem belehalnom ahhoz, hogy bármi is történjen. Nagyon szépen meg szeretném köszönni a belügyminiszter úrnak, hogy elküldte a levelemet az ORFK-hoz, viszont azt is szeretném elmondani, hogy az ORFK-nál megállt a történet, állítólag a BRFK-hoz kellett volna, hogy tovább kerüljön, innen már nem kapok információkat, hiába kérem, nem tudnak semmiről. Természetesen a választásokig 99% is egyértelmű, hogy be lett stoppolva az ügyem, mert hogyha az én ügyem kiderül, hát akkor elég sok személy bajba kerül, hogy engem hagytak megkínozni. De ezt most megígérem mindenkinek, hogy még a falon is át fogok menni, azok után, amit mi átéltünk a családommal, a barátaimmal, a szeretteimmel, ahány embert megkínoztak mellettem, akiket elvettek tőlem, minden felépített dolgomat, vállalkozásomat, know-how-mat, ötleteimet, a lakásom betörésén keresztül, amit elvettek tőlem. Mindent végig fogok járni, mindenkit végigperelek, akit csak kell. Most utoljára kérem a segítséget, és utána nekiállok ennek a folyamatnak, ez egészen biztos. Amit Juhász Krisztiánról tudnotok kell, hogy az összes létező társkereső oldalon fent van, az összes létező social media felületen személyiséget másol, beköltözött úgymond az életembe,
és a lehallgatások és megfigyelések által próbálta kikupálni magát. 2019-ben még 2 mondatot nem tudott összerakni. Egy nagyon-nagyon hosszú történetet tudnék elmesélni vele kapcsolatban, amit most nem fogok. De ezt tudnotok kell, hogy ott ezeken a social media felületeken és a társkereső oldalakon választják ki a következő célszemélyt. Ez mindig valamilyen magasabb beosztásban lévő ember, vagy anyagilag nagyon stabil ember, vagy valamilyen közösségformáló erővel rendelkezik. Én is ebbe a kategóriába tartoztam, és éppen ezért, illetve van egy olyan módszerem, ami a világon egyedül nekem van, amivel megállapítottam az első pillanatban már a pszichopátiáját, és ez ugye olyan szinten megijesztette, hogy én visszamertem őt utasítani, és átláttam rajta, hogy ezért kapom én ilyen erős módon a kínzást és a bántalmazást, mert ő nagyon jól tudja, illetve ők nagyon jól tudják, hogy én nem fogok megtorpanni. Én addig megyek, amíg ez az ember börtönbe nem kerül. Ugyanis bármelyikőtök, akár hölgy, akár férfi, a hálójába kerülhet, nem tudjátok elkerülni, hogy ne csapjon be, mert olyan szintű képessége van az emberek átveréséhez, hogy egyszerűen nem tudjátok elkerülni. Tehát nem lehet így leírni. Ahhoz találkozni kell vele, hogy ezt megtapasztaljátok, hogy milyen szörnyeteggel van dolgotok. Egyébként hozzáteszem, hogy az első videóm után egy médium is jelentkezett, aki annyit mondott nekem, hogy soha az életében nem találkozott még ilyen sötét szörnyeteggel, mint amilyen a Krisztián, és bocsássa meg nekem mindenki, de én igenis ki fogom mondani azt, amit átéltem. Krisztián számomra egy gyilkos. Az maximum a Jóistenem múlt, hogy én még itt ülök, és el tudom mondani a történetemet, és a családomon, akik valahogy egybe tartottak. De egyébként én már nem lennék életbe, azok alapján, amit ő elkövetett ellenem. Ő egy gyilkos, aki ma is ebben a pillanatban, amíg én itt a videót mondom, közöttünk futkos, ott van fent az összes társkereső és social media felületen, több 10 000 és millió profil alól szédíti a nőket, bántalmazza a politikusokat, bántalmaz befolyásos embereket, vezet meg mindenkit, és gyakorlatilag teljes mértékig tacsra vágta a hatóságot, teljesen megvezette őket, mindenkit átvert, és a hatósági személyek hittek neki. Na most akkor alkossatok erről véleményt, hogy milyen hatóságunk van. Akiket képes átverni egy pszichopata, én egy pillanat alatt meg tudtam állapítani, hogy kivel van dolgom. Kik dolgoznak a hatóságnál? Ezt most nem részletezném tovább, mert csak felhúzom magam ettől, és arra azt gondolom, hogy semmi szükség nincsen. A fotóját tehát akkor a videó végén meg fogjátok találni, becsatoljuk a Szervezett Zaklatás 7 nevű oldalt, ahol az összes videó a bűncselekménnyel kapcsolatban, amit a 7 év alatt átéltem, megtaláljátok, ugye a szakértőkkel, magánnyomozóval. Gangstalking, vagyis szervezett zaklatás a bűncselekménynek a neve, amit elkövettek ellenem, és a videóim kapcsán elkezdtek jelentkezni a többi áldozatok. Sokan vagyunk áldozatok, köztük bíró, ügyvéd, ügyész, akik meg vannak fenyegetve. Legtöbbnyire ugye nők vagyunk, akik ebbe a problémába kerültünk, illetve vannak férfiak is. Nagyon-nagyon komoly pénzösszegeket lopott el Krisztián másoktól, akik voltak közülük olyanok is, akik megtalálták Krisztiánt, és megfenyegették, hogy megölik, hogyha azt a pénzösszeget nem fizeti vissza. Nem 1-2-3 milliókról beszélgetünk, hanem 10-20-100 milliókról, rendszerek feltörésén keresztül, ugye, mert hogy kérdezhetnétek, hogy mégis ezt hogy követte el.
A bankszámlámat is használták és használják, a mai napig történnek a bankszámlámon olyan tranzakciók, amiket ők hajtanak végre, a Google-on keresztül, a Google Ads hirdetési fiókon keresztül, és azt is felhasználva vonnak le pénzt a kártyáról, és még részletezhetném. Egészen biztos vagyok benne, hogy nagyon-nagyon sok mindent most itt nem tudtam a videóba elmondani, de leginkább a rendszert szerettem volna megvilágítani, és ahogy említettem, a Nexus TV YouTube csatornáján Király Enikő és Szikinger István ügyvédemmel ülök ott, ahol részletezem a bűncselekményt, és láthatjátok a kinézetemet is, ahogy amikor megkínoztak, hogy néztem ki, és hogy szoktam olykor kinézni. A rendszerre szerettem volna rávilágítani. Tehát a kérdés az, hogy Orbán Viktor és Rogán Antal tud-e arról, hogy Juhász Krisztián mit művel az emberekkel, mit művelt velem, hogy lehet, hogy holnap már nem is élek, addig szórakoznak ezzel az üggyel, mert hogy szándékosan van eltusolva, ez egyértelmű, nem kérdés. Látszatintézkedések vannak, semmi más, és most a 11. kerületbe, a pár nappal ezelőtti betöréskor, ugye, leírtam egy papírra, hogy megtagadták a feljelentést, és ezt érkeztettem, aláírattam a rendőrségen. Aztán utána felébredtek, hogy mégis mit írtak alá. Hát nagyon sajnálom, szerintem inkább intézkedni kellett volna, ugyanis nem gondolom, hogy egy betörésnél meg lehet azt tenni, hogy nem jönnek ki helyszínelni, az én otthonomban bármi lehet, amit egyedül mondjuk nem tudok észrevenni, vagy nem találok meg, de semmilyen segítséget nem kapok. Sem a lopásokkal, sem a zaklatással kapcsolatban, sem a gyilkossági kísérlettel kapcsolatban, sem a 0-24-es zaklatás, a rendszerfeltörések, a károkozások, az anyagi károk, nem sorolom. Tehát nem sorolom. Az nem normális ország, nem normális rendszer, ahol egy nőnek pisztollyal kell mászkálnia, mert a titkosszolgálat emberei tartják fogságba, és gyakorlatilag minden pillanatunkról tudnak. Szó szerint idézik a telefonon elhangzott beszélgetéseimet, üzeneteimet, utaimat, kibejöveteleimet mindenhova, bárhova megyek az ország bármely pontján, mindent 0-24-ben tudnak rólam. Juhász Krisztián nem enged el, mint nőt, feljelentésében párkapcsolatra hivatkozik, hogy velem párkapcsolatban állt. Még egyszer mondom, soha nem voltam párkapcsolatban a Juhász Krisztiánnal, és kettőnk közül, aki beteg, az ő, viszont mindenki előtt úgy állította be, hogy őt védjék, hogy én vagyok az elmebeteg. Ez most már kiderült, úgyhogy bárki nem hiszi el az itt elhangzottakat, nyugodtan keressen, és mindenről fel tudom világosítani, és meg tudom mutatni mindent neki. A hatóság gyakorlatilag semmit nem tesz, minden bizalmamat elveszítettem a hatósággal kapcsolatba, és az összes áldozat, aki ugyanezen megy át, amin én, ugyancsak elveszítette a bizalmat a hatóság irányába. Mi már soha többet nem fogunk tudni bennük bízni, egyikünk 7 éve, másikunk 10 éve, a harmadikunk 17 éve, és vagyunk több százan, vagy ki tudja hányan, akik bántalmazva vannak, és egyikünk sem kapott segítséget. Egy ilyen rendszerbe élünk, és egy hétköznapi átlagembernek halványilag fogalma nincsen, hogy mi milyen szenvedésen megyünk át minden egyes nap. Hogy minden egyes nap üvöltve bőgünk az otthonunkba, vagy az autónkba, vagy éppen akinek már az sincsen, mert mindent elvesznek tőlünk, tehát a végső cél az, hogy semmink nem maradjon. Először elveszik az embereket körülöttünk, aztán a munkánkat, aztán az otthonunkat, aztán a gépkocsinkat, mindent. Most lett elég. Most lett elegem ebből az egészből, és nagyon sok mindent nem mondtam még el a hatósággal kapcsolatban, hogy hogyan üvöltöztek velem, hogyan vegzáltak, hogyan ült itt az életvédelmi osztályról az egyik nyomozó, aki azt mondta, hogy küldjem el az ügyvédemet, fejezzem be az ügyet, mert úgyse fognak nekem hinni, nem fognak nekem segíteni, bele fogok betegedni, jobb, ha inkább lemondok az egészről. 3 órán keresztül próbálkozott, mire mondtam neki, hogy nyugodtan adja fel, mert csak a hajam szőke, tehát engem nem tud se megvezetni, se hülyének nézni, inkább jobb, ha hazafárad,
mert én ezt az ügyet soha az életben nem fogom feladni. Az ügyvédemről is ocsmányul beszélt, engem megpróbált eltéríteni, közölte velem, hogy ha hangfelvételt készítettem, akkor azt le fogja tagadni, de akkor innen üzenem, egyelőre név nélkül, de a következő videóba már a neveket is el fogom sorolni, innen üzenem, hogy hangfelvételt készítettem mindenről, és merem is használni azt a hangfelvételt. Itt most vége. A fekete felsőm is azt szeretné jelenteni, hogy itt most vége ennek az egész helyzetnek, mert mindenről ki fogok tálalni, hogyha ezt az embert napokon belül nem szedik le rólam. Gondoljanak bele, hogy min ment keresztül az én édesapám, az én édesanyám, hogy még nem lőtték le ezt a nyomorult szemétládát, mert erre nem tudok mást mondani, aki a gyereküket kínozza és meg akarja ölni. Vajon ti mit tennétek, ha a ti gyereketekkel ezt csinálnák? Ti mit tennétek? Mert kivétel nélkül bárki, akit eddig megkérdeztünk, vagy bárki, aki eddig látta az én történetemet, a nyomozónővel együtt, az édesapámnak azt mondta, ha az ő gyerekével történne ez, már nem élne az az ember. Erre az édesapám azt mondta, hogy tényleg? Akkor lehet is esetleg a következő lépésem az, hogy esetleg én megoldom. És azt mondta, hogy nyugodjunk meg, segítséget fognak nyújtani. Na hát ez így megy 7 éve. Jön a segítség, csak éppen nem érkezett meg, ugye? Mert kiderülne róluk, hogy mekkora szemétséget követtek el ellenem, hogy mindenki korrupt volt benne a hatóságon, szinte kivétel nélkül. Mindig elmondom, tisztelet a kivételnek, ha van ilyen, mert én még nem találkoztam vele. Érdekes módon, mikor kiderült, hogy Krisztián meghamisította az orvosi papírokat, és ezt az orvosok visszaigazolták, hogy ami le van írva, az hamisítás, és bementem megtenni a feljelentést, akkor azt mondták, hogy az ügyészségen van már az ügyem, és döntés született benne. 1 hónapja nem tudják elmondani, hogy milyen döntés született, mert nem jöhet ki az ügyem a választások előtt, mert ne talántán akkor buknának egy jó páran. Elmondom, hogy nekem senkivel semmilyen problémám nem volt az égvilágon. Én egy nyugodt, kiegyensúlyozott, boldog, sikeres ember voltam, amíg ez a nyomorék juhász Krisztián meg nem jelent. Nekem semmilyen hatósági személlyel problémám nem volt. Ők kezdtek el bántalmazni, ők kezdtek el engem vegzálni. Azt gondolom, hogy ez mindennek a teteje. Nem nyomoztak ki semmit, mert abban munkát kellett volna belefektetni. Sokkal egyszerűbb volt egy pszichopatának elhinni, hogy az a szőkenő a bolond. Egyébként hozzáteszem, hogy hangfelvételem van arról, ahogy a 11. kerületi nyomozó rólunk szőkenőkről beszél, hozzátenném azokról a szőkenőkről, kivétel nélkül, akiket kimondott, celebekről, ismert emberekről, mindannyian tanult emberek vagyunk, mindannyian nagyon komoly dolgokat raktunk le az asztalra, férfiakat megszégyenítő módon, és a hatalommániás bántalmazó, nyomozó, akiről kiderült, hogy bántalmazó, nem tudja kezelni, hogy egy szőkenő gyakorlatilag 3 másodperc alatt leszereli, mert fejben rendben van, és nem lehet félrerakni, hogy menjen haza, mert majd csak akkor lesz az ügyből valami, hogyha esetleg lefekszem vele. Mégis mit képzelnek ezek magukról, hogy mi a fenék vagyunk, mi rongyok? Hát sokkal többet raktam le az asztalra én egyedül, mint ő 20 másik férfivel együtt, meg az összes többi szőkenő, akiről beszélt. És egyáltalán nem félek attól, hogy azt a hangfelvételt nyilvánosságra hozzam, hogyha éppenséggel az kell. És akkor az is kiderül, hogy kik azok a celebek vagy ismert emberek, akiket mocskol a videón. Ha erre van szükség, hogy mindenkit felfedjek, ám legyen, vállalja mindenki a felelősséget azért, amit csinált. Mindenki kivétel nélkül. A 11. kerületi nyomozótól a 2. kerületiig, az életvédelmi nyomozótól kezdve, az összes hatósági szervig, aki eltusolta az ügyet, egy gyilkossági kísérlettel kapcsolatos ügybe, 1 milliárd forintos kárnál, egy emberkínzásnál, más emberek megkínzása mellett, mert arról is tudomásuk van, nem egyedül tettem a feljelentéseket, hanem a többi áldozat is felkereste őket, és semmit nem tesznek. Úgyhogy most üzenem innen nekik, hogy az utolsó felvételem volt, és utána kimondom a nevüket, nyilvánosságra hozom a hangfelvételeket, az összes papírt, orvosi anyagot, az egész
minden paksamétát, ami van, és arról nem beszélve, hogy iratbetekintéseket kértem mindenhol, érkeztetve vannak a papírok, a mai napig nem kaptam meg az iratanyagokat, szeretném megkérdezni, hogy miért, amikor jogom van hozzá, csak nem meg lett hamisítva minden, akkor mutassátok meg, szeretném látni, mert nagyon jól tudom, hogy mi folyik a rendőrségen. Úgyhogy semmitől nem félek, innen üzenem, semmitől az égvilágon nem félek. Azért jöttem ki 2-3 évvel ezelőtt is a nyilvánosság elé, hogy ne csak magamnak, hanem az összes bántalmazott nőnek segíteni tudjak, függetlenül attól, hogy én soha nem éltem át párkapcsolatba bántalmazást, mert én egy normális, szerető családból és közegből származom, bántalmazó se jöhet a közelembe, hogy megvédjem a nőket, hogy felhívjam a figyelmeteket arra, hogy milyen veszélyek leselkednek a társkeresőn és a social media felületeken, miközben ártatlanul nézelődtök ott az oldalon, már rég megfigyelés alatt vagytok, mondjuk a titkosszolgálat által, elmegy egy hölgy egy randira, és nem tudja, hogy utána majd kivel fog találkozni legközelebb. Óriási veszélyeknek vagytok kitéve, és nem csak a társkereső itt a probléma, hanem a social media felületeken figyelnek meg, törnek be a rendszereitekbe. És gyakorlatilag mindent kivétel nélkül megtudnak rólatok, a gyenge pontotokat, kit hogyan lehet megfogni, kinek milyen bűne van. Na és itt következik az, amiben Krisztián belebukott. Nekem ugyanis nincsenek bűneim. Egy tiszta emberbe állt bele, és nem bírja elviselni, hogy nem tudnak fogást találni rajtam, mert egy ártatlan, tiszta embert vegzálnak. 6 éves korom óta én már a nyári szünetekben dolgoztam a saját vállalkozásunkba, én a munkára lettem nevelve, egy szorgalmas ember vagyok, vállalkozásokat építettem fel, miközben a bántalmazó nyomorék soha életébe 5 forintot nem rakott össze, csak a nőktől ellopott pénzekből, albérletbe él 52 éves létére. Milyen férfi az olyan, aki nőt bántalmaz? Milyen férfi? Hol vannak azok a férfiak, akik megvédik a nőket? Kérlek titeket, gyertek elő most ezekben a helyzetekben, amiket most a médiában hallotok, mert nem egyedül vagyok így. Nagyon sokan vagyunk. Nagyon-nagyon szeretném megkérni azokat a tévéket, rádiókat, újságokat, akik az ügy mellé tudnának állni, hogy nagyon szépen kérem, segítsetek nekünk, azoknak a nőknek, akik ilyen jellegű bajba, problémába vagyunk, és aki meg tudja tenni, nekem ugyanis nem sikerült, pedig minden követ megmozgattam, még Orbán Viktornak a házánál is voltam, hogy átadjak egy anyagot, nem vették át tőlem. Kérlek szépen titeket, hogy juttassátok el ezt a videót hozzá, vagy a hozzá közeli személyekhez, bárkihez, hadd tudják meg, hogy mi folyik ebbe az országba, és nem véletlenül jövök ki a választások előtt ezzel a videóval. Nekem nem célom bárkinek is rosszat okozni, 7 évig voltam türelmes, és minden egyes nap a segítségért mentem. Mindent elveszítettem emiatt az ember miatt. Megbetegedtem, nem lettem anya, újra talpra kell állnom, ha egyáltalán ki tudok menekülni ebből a helyzetből. Betegen, megkínozva, hullafáradtan kell újra felépíteni az életemet, és szabadon mászkál az elkövető, és te leszel a következő áldozat. Te, meg te, ki tudja, hogy ki a társkeresőkön vagy a social media felületeken. Ugyanis most is van egy hölgy, magánnyomozóktól tudom, nyilvánvalóan figyeltetve van az illető, hogy engem nehogy megöljön, tehát próbálnak valamilyen formába vigyázni rám, és akkor itt jegyezném meg, hogy a hatóság semmilyen védelmet nem biztosított, ezért kell nekem pisztollyal mászkálnom. Hozzáteszem, mielőtt még ebbe is belekötnek, hogy éppen most a napokban voltam engedélyeztetni a pisztolyt, tehát nyoma van ennek is. Tehát van már egy következő hölgy, mindig van egy következő, akitől éppen a pénzt húzogatja le. Hát innen üzenem neked, kedves hölgy, hogy óriási bajba vagy. Tehát ha meglátod ezt a videót, és meghallod, hogy Juhász Krisztián, esetleg meglátod a képét, mert lehet, hogy más néven mutatkozott be neked, akkor csak azt tudom mondani, hogy fuss, menekülj,
vagy jelentkezz te is, hogy össze tudjunk fogni, menekülj, ahogy csak tudsz. Mert ugyanez lesz a történeted, mint ami az enyém. Mindent elveszítesz. 1 forintot adsz, utána letép rólad mindent a Krisztián. Ebből él. Úgyhogy kérlek titeket, ébredjetek fel, hogy mi folyik ebbe az országba, hogy milyen rejtett ügyek vannak, amikkel nem mernek kijönni emberek a megfélemlítés miatt. Én egyedül voltam olyan bátor 2-3 éve, hogy kijöttem, hogy ezt elmondjam nektek. Nagyon sokan nem hittétek el, amit mondok. Hát most már itt van az összes bizonyíték, a szakértői videókban is, ahogy mondtam, nézzétek meg. És mindent borítani fogok a hatósággal kapcsolatban is, hogyha a következő pár napban nem oldják meg ezt a helyzetet. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok, és ha bárki megosztja ezt a felvételt, akkor örökké hálás leszek neki. Előre is nagyon-nagyon köszönöm, mert azzal nem csak nekem, hanem millió olyan bajba jutott nőn tudtok segíteni, aki hasonlóan ebben a pillanatban is azon megy keresztül, amin én. És lehet, hogy egy kicsit szedetvedett volt most ez a videó, mert zaklatott vagyok a helyzettől, amiben benne vagyok, ezért kérlek titeket, hogyha kíváncsiak vagytok összeszedettebben arra, hogy mit követel Juhász Krisztián, és hogyan követik el ezt a szervezett bűncselekményt, a bűnszervezet ezt hogyan csinálja, akkor a szakértői videókat nézzétek meg. Szervezett zaklatás 7 nevű YouTube csatornán ott vannak a videók, és a Nexus TV YouTube csatornáján. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!